Kaolifer. Sziasztok! Sziasztok! A mai videóban megcsináljuk a kimondhatatlan nevű csatornás lánnyal. Infinite Inspiration. Igen, úgy hívják. Szóval megcsináljuk együtt a 7 Second Challenge-et. Igen. 7 másodperced van arra, hogy megnyald a könyököt. Én is ezt akarom. Sajnálom, de járt az idő. Örülök. 7 másodperced van arra, hogy kimond a csatorna nevem. Inspiration. Nem jó. Azt sem tudom, hogy hívják. 2 másodperc. Júlia! 0. Sajnálom, nem bírok, nem tudom, hogy kell kimondani. Másodkör. 7 másodperced van arra, hogy felsorolj 5 Justin Bieber számot. Boyfriend, as long as you love me, never say never. Ez neked 5. Azt mondtad 3-at. 5. 3-at mondott! 5-et mondtam! Mindegy, elfogadjuk. Ezért kapsz egy fél pontot. Köszönöm. Ja. 7 másodperced van, hogy elmondd, hogy ki járkál a háttérben. Egy valamilyen zöldruhás, mi az, gázállarcos ember. Nő. De szép az az erdő. Oké, elfogadjuk. Másodperced van arra. Oh. Mondom, 7 másodperced van arra, hogy megegyél egy szálfüvet. Nem egy szotyit inkább? Nem, mert azt szereted. Idő lejárt. De megelted, akkor kapsz 2 Nem, pontot. köszönöm. Jó. 7 másodperced van arra, hogy felsorolj 3 tényt róla. A kék szín a kedvenc színed, fura arcokat szoktál vágni, és szereted a húst. Szotyit? 7 másodperced van arra, hogy csinálj egy spárgát. Hát zöldséget szeretem, de ez nem megy. Jöjj! Ennyire megy. Jó? Elfogadjuk. 7 másodperced van, hogy felsorolj 3 tényt, hogy miért jártál eddig a parkerdőben. Jöttem teniszedzésre, tesi órán, meg mi volt itt? Azok a nagy gömbös izék, Hölénybalon Fesztivál! Jó. Igen! 7 másodperced van arra, hogy felkötözd a hajad. Kicsapja a szemölt a hajával. Hát Fogjuk rá, hogy teljesítette. Ezért kapsz egy fél pontot. egy fél szotyit. Szotyit. Te jössz. 7 másodperced van arra, hogy kitaláld annak az emberkének, a hugának a nevét, aki folyamatosan mögöttünk járkál. Fura ember huga. A nevét. Fura zöld ember ruhás huga. Kinga, Réka, Júlia. Te vagy a huga. Hát sajnos. Honnan Segítettem tudjam, hogy volna. egy idegennek hogy hívják a hugát? Segítettem volna, hogy fauna. És akkor mondod, hogy flóra. Ja, hogy te ismered az idegen ruhás. 7 másodperced van arra, hogy kitalálj egy szót és annak a jelentését. Júlia nem stresszeli magát, úgy érzem. Hirtelen a flórán gondolkoztam, de annak van jelentése. Aztán a bocskor, de nem az se. Hát akkor ezért kapsz -2 pontot. Szotyi?
A héját nem szabad megenni. Rájöttem, Júlia. Ja, én jövök? Ja. 7 másodperced van arra, hogy kitalált, hogy mennyit tud még videózni a kamerád, mielőtt leállt megint. Legalább tud még szerintem 6 percet. Mondd el még egyszer. Legalább tud még 6 percet felvenni a kamerám. Ó, majdnem kicsúsztál, de jó. Szerintem is. Én még épp benne voltam a 7 másodpercben. Én még épp. Hány challenge van még? 7 másodpercet van arra, hogy csinálj 5 darab fekvőtámaszt. De benne vagyok? És megcsináltam! Ezért kapsz egy pontot. Remélem kutya gumiba tenni. Na biztos nem. Na, 2 másodperced van arra, Vagy ne nyeljen félre ezt a szotyit. hogy megszámold ott a focistákat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15! Sikerült! 7 másodperced van arra, hogy utánozz egy elefántot. Jó, elfogadom. Kapsz egy pontot. 7 másodperced van arra, hogy megmondd, hogy eddig hányszor kitettünk. 20, 25, 25, 26, 7, 27, Lejárt! 27. Én sem tudom a választ, de 7 másodperced van arra, vágj egy olyan arcot, amilyet még soha. Szerintem ilyet felvágtál. nem. Egyébként nem szoktam arcokat vagrosítani, nem tudom, ez milyen brutális kérdés. Halljuk az utolsót. Julis! Julis! 7 másodperced van arra, ne dafkedni. 7 másodperced van arra, hogy megmondd, hány órakor volt ma napfogyatkozás. 10:40. 10:30. 30. 10:49. Nem súgunk. Jó! Elsivadt a lábam. Tehát ennyi lett volna mára a videó. Iratkozzatok fel Júlia csatornájára, hogyha tetszett. Nem. Júlia. Nem tudom, mi a csatornája. Infinite Inspiration. Infinite. Na jó, sziasztok! Sós pálcikát meg. Chipset. De szép. Kis cuki. Ne fényképezhetsz el. Keci? Na, felveszlek titeket, ez nem jó. De. Túlságosan. Oh!